Kullancsok elleni védekezés nagyon fontos. Egyrészt azért, mert a kullancsok magukkal a vérszívásukkal is kárt okoznak, másrészt betegségeket terjesztenek. A tévhittel ellentétben a kullancsok gyakorlatilag egész évben megtalálhatók és zavarják el az állatainkat. Tehát mindenképpen a folyamatos egész éves védekezés kell azért, hogy az állatainkat megőrizzük egészséges életmódjukban. A leggyakoribb kórokozók, amiket terjesztenek, a Lyme-kór, illetve a babéziózis kórokozója. Mind a kettő igen veszélyes. A Lyme-kór azért, mert az ellene való védekezés nagyon-nagyon hosszadalmas és költségigényes, valamint elég nehéz diagnosztizálni. A tünetei nem jellegzetesek, nagyon sok kiegészítő vizsgálatot kell igénybe vennünk ahhoz, hogy pontos diagnózishoz juthassunk. Ezek a vizsgálatok is drágák, és egy több héten át tartó antibiotikum kúra szükséges, amely egyrészt mellékhatásoktól sem mentes, bizonyos esetekben másrészt pedig igen költséges lehet az állattartó számára. Sokkal célszerűbb megelőzni ezt a betegséget a kullancsok távoltartásával. A másik betegség, amit a kullancsok terjesztenek, a babéziózis. Ez egy olyan betegség, ami ellen az utóbbi időben már megjelent oltóanyag, de ennek a hatékonyságán még a szakmai körökben is vitatkoznak. A betegségnek a tünetei azok viszonylag jól felismerhetők, viszont a késői kezelés az gyakran sajnos már az állat életébe kerül, tehát ez egy életveszélyesen lefolyó betegség. Megint csak azt tudom mondani, hogy sokkal egyszerűbb és fontosabb megelőzni a betegséget, mint utána már a kialakult problémát kezelni.